Az idomításnak kétféle formája van, lehet büntetéssel idomítani, ide tartozik a fizikai erőszak, és lehet jutalmazással idomítani. Tehát aki már idomított állatot, ugye elsősorban az emberek kutyát szoktak idomítani, aki idomított már kutyát, akkor azt tudja, hogy ez így működik, hogy vagy erőszakkal idomítod, vagy jutalmazással idomítod. Az állatokat nem lehet szép szóval idomítani. Tehát az állatot, ha szép szóval mondanánk az idomítást, akkor tanítják. Tehát tanítják. Ezt úgy lehet mondani, hogy betanítják. Betanítják. Na most a tanítási folyamat tehát vagy erőszakos, vagy jutalmazásos. Na most másként az állatot, például egy kutyát szép szóval soha nem fogsz betanítani, soha nem fogod beidomítani, soha, még egyszer mondtam. Próbáld ki, egy kutyát lehetetlen, vagy bármilyen állatot lehetetlen szép szóval betanítani, idomítani. Tehát a betanítás az azt jelenti, hogy onnantól kezdve az, amire betanítják, azt bizonyos jelre, bizonyos hangra azt fogja csinálni. Tehát amikor azt a jelet meglátja, vagy amikor azt a hangot meghallja, akkor az idomításnak következtében elkezdi azt csinálni. Tehát például a kutya megtanulja azt, hogy ülsz, mert betanították neki, akkor onnantól kezdve az ülszre fogja és ül. De ha ezt mondjuk, ezt az ülszt már nem mondjuk magyarul mondanák, hanem mondjuk angolul, akkor a kutya már rá se hederítene. És ugye arra is be lehet a kutyát tanítani, hogy bizonyos jelre, például amikor azt mondják, így megmutatják neki, hogy ülsz, és nem is kell kimondani, csak egy ilyet csinálnak, és a kutya leül. Tehát lényeg az, hogy vagy egy jelre, vagy egy hangra, tehát vagy egy látványra, vagy egy hallásra reagál az idomítás során, azt csinálja, amire be lett idomítva. Na most az emberrel is pont ezt csinálják. Tehát az ember is idomítható. És most egy szuper jó kis idomítási folyamatban van a társadalom, ami azt jelenti, hogy szépen most idomítják be a társadalmat olyan dolgokra, amire eddig nem idomították be. Most éppen jöttem, és akkor láttam egy olyan posztert, egy ilyen óriás poszter, hogy mit tudom én mi van, és akkor a poszter egy részében az volt írva, hogy maszk divat az iskolákban. Maszk divat az iskolákban. Na most ez már az idomítás nem kezdete, ez már javában az idomítás, ez már javában. Tehát az ember úgy működik, hogy van egy agyunk, és annak van két fele. Az egyik része a gondolkodó rész, az a jobb oldal, a másik része, a bal oldal pedig az ösztönrész. Az állatnak nincs két agyféltekéje, neki csak egy agya van, és az teljes egészében az ösztönre épül. Tehát ott nincs gondolkodó rész. És lényeg az, hogy amikor
az embert vagy az állatot idomítják, akkor a bal agyfélteke az, ami alapján az ember idomítható, és az a bal agyféltekéje az embernek úgy működik teljes egészében, mint az állatnak a teljes agya. Na most az imént említettem, hogy maga az állatok idomítása az annak alapján történik, amit az állat lát vagy hall, de nem csak két érzékszerve van egy állatnak, hanem még ugye akár lehet idomítani egy állatot a szaglásra, lehet idomítani egy állatot a hallásra, ugye a látásra, hát ugye az állatot nagyon a tapintásra nem, de az embert igen, és még egy van, ugye az állatnál az ízlelés, arra is lehet, tehát ami azt jelenti, hogy mit tudom én, mondjuk egy kutya fogja és összekapcsolja az ízt a szaggal, és akkor onnantól kezdve, amikor azt a szagot megérzi, már rögtön csorog a nyála, de egyébként az embernél is van ugyanilyen, de ez még mindig, mondom, semmi köze a tudatossághoz, ez teljesen ösztönös dolog. Tehát ami annyit jelent, hogy ugye tudjuk jól, hogy az állat idomítható, és tudjuk jól azt, vagy tudni kellene azt mindenkinek, hogy az ember is idomítható. De az ember csak akkor idomítható, ha erre vevő maga az ember. Na most ehhez, tehát mi a különbség az állat és az ember működése között abból a szempontból, hogy az állat az minden további nélkül idomítható, az ember csak bizonyos helyzetekben idomítható. Tehát az állatot akkor nem tudod idomítani, ha mondjuk egy ilyen felfokozott boldogság állapotban van, az azt jelenti, hogy mondjuk éppen szerelmes egy másik fajtársába, érted? Tehát ha éppen rajta van a kangörcs érted? Tehát, vagy bagzás, akkor biztos, hogy nem fogod tudni idomítani az állatot. Miért? Mert az állatnál az egy fokozott érzelmi állapot, amikor mondhatjuk azt, hogy idézőjelben az állat boldog. Boldog. Tehát amikor ott a másik kutya és egyfolytában párosodni akarna, na akkor próbáld őt idomítani, az mindegy, hogy kankutya vagy szukakutya. Nem fogod tudni. Tehát mert boldog, ugye, mert párosodni akar. Tehát egy kutyát akkor tudsz idomítani, amikor ez a boldogság érzete nincs. Na most, de nagyon érdekes, mert az embernél is ez így működik. Tehát az ember, amikor jó állapotban van, akkor nem lehet őt idomítani. Csak azokat az embereket lehet idomítani, akik nem jó állapotúak. Márpedig, ugye meglézed a kutya, tehát például mondjuk akkor akarnád idomítani a kutyát, amikor mondjuk elment otthonról a gazdája, és hazajön a gazda, és akkor ott örül neki, csóválja a farkát, ott nagy örömben van a kutya, na akkor próbáld idomítani. Nem fogod tudni. Érted? Tehát nem fogod tudni idomítani. Akkor tudod idomítani, ott a helyszíne, hogy fogod, jó pofán vágod a kutyát, érted? És már nem örül, na akkor lehet idomítani. Érted? Tehát
ami azt jelenti, hogy ha a kutya egy ilyen fölfokozott boldogság állapotban van, akkor mondom, nem kell hozzá még párosodási előtti állapotban sem lenni, hanem mikor a gazdája jön haza, vagy a gazdájának örül, nem tudod idomítani. Ezért van az, hogy sok gazda nem tudja idomítani a kutyáját, mert a kutya állandóan örül neki. Érted? És képtelen rá, hogy beidomítsa. Ezért kellene egy olyan személy, akitől nem boldog és az idomítaná, de akkor is valószínűleg akkor, mikor a gazdája ott van, akkor nem fogad szót, mert örül a gazdájának. Érted? Tehát mikor ilyen nagy örömérzete van, akkor nem idomítható. Na most, ezt csak most azért mondtam el, hogy elég világos legyen, hogy az ember hasonlóképpen működik. Ami azt jelenti, hogy az ember is, hogyha jó állapotban van, nem idomítható. Csak van egy óriási különbség a kettő között, hogy egy kutyával nem tudsz együttműködni jól, ha nem idomítod. Az embert, meg hogyha beidomítják, akkor kérdés az, hogy hogy fogsz vele együttműködni. Érted? Mert akkor ugye azt mondhatnánk, hogyha az állattal jól működsz együtt, hogyha beidomítják, már pedig akkor tudsz egy állattal jól együttműködni, ha be van idomítva. Érted? Miért? Mert akkor az állat azt fogja csinálni, amit te akarsz. Tehát az idomításnak az az eredménye, hogy az állat azt csinálja, amit te akarsz. Az ember meg szereti azt, hogyha mások, beleértve az állatokat is, azt csinálják, amit ő akar. Nem így van? Tehát te is szereted, hogyha azt csinálják mások, amit te akarsz. Tehát ez egy alapvető dolog, tehát az ember ezt szereti. Na most gondold végig, hogyha téged idomítanak, már pedig mindjárt mondom, hogy mivel idomítanak, jó? Ha téged idomítanak, akkor bizonyos emberek azt akarják elérni, hogy te azt csináld, amit ők akarnak. Világos ez? Na most még egyszer mondom, hogy mivel lehet idomítani egy állatot, hogy teljesen világos legyen, jutalmazással és büntetéssel, illetve vagy. Tehát vagy jutalmazással, vagy büntetéssel. Tehát az embert is jutalmazással, vagy büntetéssel lehet idomítani, beidomítani. Na most, vajon most, ha te nem veszel föl maszkot, akkor mit csinálnak veled? Megbüntetnek. Ha például, mit tudom én, hancúrozni akarsz társasággal, megbüntetnek, stb. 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 Tehát büntetéssel akarnak téged most beidomítani. Világos ez, és ez nagyon jól működik. Oké? Téged, mit tudom én, nem ütnek meg, mint mondjuk egy kutyát, aki idomítja. Érted? Mert a kutya, ha örül, nem idomítható, fogják, ráütnek vagy kettőt, már nem is örül, rögtön idomítható. Világos ez? Na ugyanezt csinálják az emberekkel, elrontják a hangulatukat, hogy az emberek idomíthatóvá váljanak. Nyilván nem úgy rontják el a hangulatukat, hogy mit tudom én, rácsapnak kettőt, mint a gazda a kutyára, ha idomítani akarja, és túl élénk a kutya, túl vidám a kutya, akkor az emberrel mit csinálnak? Kitalálták azt, hogy mit kell csinálni. Na, mit kell csinálni ahhoz, hogy az embernek rossz legyen a hangulata? Tehát az ember ugye nyilván azt fogja csinálni, hogy egy ideig védekezik. Majd, ha ez a védekezés elgyengül, akkor képessé válik arra az, aki idomítani akarja az embert, hogy idomítsa.
Na most, de nézzük meg, hogy hogyan is működik ez az egész, tehát az idomítás. Mivel kezdődött az idomítás? Hogy tiszta és világos legyen. Az idomítás akármilyen hihetetlen, ott kezdődött, hogy alkalmazotti létforma bevezetése. Mikor történt ez? Ez nem most történt, hanem az első világháborút követően kezdődött. Az alkalmazotti létforma bevezetése. Miért idomítás része az alkalmazotti létforma bevezetése? Azért, mert ott egy alkalmazottnak parancsolnak, és ott is arra van építve az egész alkalmazotti forma, hogy az illető féljen. Mikor idomítható legjobban egy kutya? Ha fél. Bizonyám. Mondok példát, jó? Mit tudom én, mondjuk éppen neked támad egy kutya, fogod, orba vágod, jó erősen, erre a kutya visszahőköl, és már is a kutyát idomíthatod. Na akkor próbáltad volna éppen idomítani, amikor neked támad. Érted? És onnantól kezdve a kutyával azt csinálsz, amit akarsz. Érthető? Na most ugyanez van az emberekkel. Nem orba vágják őket, érted? Hanem parancsolnak neki. Most az állatnak az volt a parancs, hogy orba vágták, érted? Az embernek az a parancs, hogy parancsolnak. És az ember szót fogad. Miért fogad szót? Hát nagyon egyszerű, azért fogad szót, mert félti az állását, félti a jövedelmét. Érthető? És ha az ember félti az állását, félti a jövedelmét, akkor elkezd szót fogadni. Tehát magyarul meg van félemlítve. Ugyanúgy, mint a kutya, amikor orba vágtad, akkor meg lett félemlítve. Az embert is megfélemlítették onnantól kezdve, amikor lett neki főnöke. Addig nem volt, aki megfélemlítette, ameddig saját boltja volt, saját üzlete volt, saját kis ipara volt, vagy saját kis mezőgazdasága volt, vagy állattenyésztése volt. Érted? Akkor nem volt ki megfélemlítse, de a munkahelyen elkezdődött a megfélemlítés. Világos ez? És minél hosszabb ideig dolgozott valaki alkalmazotti létben, annál inkább elérték, hogy ragaszkodjon ahhoz a létformához. És ha a gyereke beszületett egy olyan családba, ahol mind a két fél alkalmazott volt, akkor valószínűleg ő is alkalmazottként fogja leélni az életét felnőttként, ha csak valaki nem hívja rá föl a figyelmét, hogy jó nagy ostoba vagy.